Sziasztok, itt Eszter és Ixi. És az Ace Combine mai részében a Marsra fogunk látogatni. Először ismerjük meg egy kicsit ezt a titokzatos bolygót. A Mars a Naptól számolva a 4. bolygó, a Föld után következik a sorban. El tudjátok mondani sorban a bolygókat a Naptól kiindulva? Ixi, te el tudod? Merkur, Venus, Föld, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus. A Mars sokban hasonlít a Földre, például sziklás-szilárd felszíne van, de méretét tekintve csak fele akkora. Vörös bolygónak is hívják, a színét a sok vas adja. Talán emiatt a vörös szín miatt melegnek tűnik, de igazából rettentő hideg, csak -62 fok van a felszínén. Nagyon gyakoriak a homokviharok is, ezek időnként hónapokig is eltartanak, és az egész bolygót beborítják. Eddig ki akar a Marsra költözni? Vörös, jéghideg és homokviharos. Én azt hiszem, maradok a Földön. Ha összehasonlítjuk a két bolygó sebességét, akkor azt látjuk, hogy a Mars egy kicsivel lassabban forog a tengelye körül, egy napot egy picivel hosszabb, mint nálunk. Egy marsi év pedig majdnem kétszer olyan hosszú, mint a földi, mert a vörös bolygónak kétszer annyi ideig tart körbeérnie a pályáján a nap körül, mint a Földnek. A gravitáció pedig kisebb, mint nálunk, így ott könnyebb lenne magasabbra ugrani. Viszont ember nem tudna csak úgy ugrálni a Marson, mert ott a levegőben sokkal kevesebb az oxigén. Ember még nem is járt a Marson, de már jó pár robotjármű, úgynevezett marsjáró igen. Most épp a Perseverance dolgozik a bolygón, de a mi történetünk egy korábbi marsjáróról, az Opportunity-ről szól. A történetben Ixi fogja megszemélyesíteni a robotot. Jön egy vicc! Mit csinál az űrhajós, ha szomjas? Űrkutatás. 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 Értitek? 2003-ban járunk, olyan 19 évvel ezelőtt. A NASA már küldött egy robotot a Marsra, aki jó sok képet is készített a felszínről. De a tudósok jobban meg akarják ismerni a bolygót, így építettek is 2 új marsjárót, a nevük Spirit és Opportunity. Iker-robotoknak is hívják őket, mert ugyanolyanok és ugyanaz a küldetésük is, bizonyítékot találni arra, hogy valaha létezett víz a Marson. A különbség csak annyi, hogy a bolygó 2 ellentétes oldalán fogják a kutatást elkezdeni. A kilövést pedig azért időzítették mostanra, mert a Mars 1000 év alatt most van a legközelebb hozzánk a Földhöz. Készen állsz a kilövésre, Opi? Igen, már nagyon várom. 300 checks. 300. Danger check stabilizers. Set at 75%. Copy. Standing by. The DOB LPC turned fine, declining memory. Turned back for an unexpected A. Up speed. DOB LPC up speed successful with no unexpected errors. Copy PLP. You are clear for launch, and with that, shut down your visors, O2 on, and prepare for ignition, 202. EPP, copy that, and, initiating a full 10-4-4. You've comp check 2 of your own. LT loud and clear. Engines on. DP-13, sector on. Wing turning stable. OLH. Woo! Yeah. Let's get it rock and roll. Overtone stage. Alright, LL60. 2 minutes 45. Code to 2 engines manual. Copy 2 engines manual. Turning, we'll be back, 8.2, check. Standing by the full trails. Override deck chairs. Contour manual.
2.8 G right now and counting. Axis distortion -1. Stand by. A marsjáró összehajtogatva utazik a leszálló egységben, amit egy felfújható légbuborék vesz körül, és így csatlakozik az utazó egységhez. Opi, minden rendben van? Most már igen, csak újra kellett magamat indítanom. Az utazás alatt volt egy nagyon erős napkitörés, ami azt jelenti, hogy a nap egy részén hirtelen nagyon sok energia szabadult ki annak a felszínére, ami elektromágneses sugárzással, nagy energiájú röntgen és gamma sugarakkal is jár, ami megzavarja a mágneses mezőt, így tönkreteheti az elektromos és elektronikus eszközöket, és megzavarja az eszközök közötti kommunikációt is. Így a tudósok úgy döntöttek, hogy a legbiztonságosabb megoldás a rovernek, ha újraindítja magát, amit egyébként csak a Marsra való megérkezés utára terveztek. Opi végül 7 hónapig utazott, az körülbelül annyi idő, mint a szeptemberi iskolakezdéstől a húsvéti vagy a tavaszi szünetig, és ez alatt 456 millió kilométert tett meg. Az pedig egészen elképesztő, hogy a céltől mindössze 25 kilométerre landolt a Sas-kráternél. El tudjátok képzelni, mennyi munkája volt ebben a tudósoknak, mérnököknek, kutatóknak? Például amikor dárcozunk, akkor is tudjuk, mi a cél, eltalálni a bullseye-t. A fejünkben kalkulálunk egy röppályát, ez az az út, amin a nyíl végig fog menni, és mégsem mindig találjuk el azt. Mert vagy nem jól kalkuláltunk, vagy a kezünk nem tudott olyan jól működni, mint ahogy az agyunk azt kitalálta. Pedig a darts tábla nem szokott 2-3 méternél messzebb lenni. Itt pedig 456 millió kilométerről beszélünk. Persze az is hozzátartozik az igazsághoz, hogy Opi 3-szor korrigálta a röppályáját, amikor úgy kalkulálták, hogy nem jó irányba halad, akkor kis rakétákat indítottak be rajta, ami megváltoztatta a haladás irányát. De így is szerintem egyszerűen fantasztikus, hogy ezt meg lehetett csinálni. Jön egy vicc! What do you get when you cross a chicken with a Martian? An extraterrestrial. Get it? Extra. Oké, Opi megérkezett a Marsra, leszálláskor bukfencezett párat, de minden rendben van. Nézzük át, hogy a rovernek milyen eszközei vannak, amik segítik őt a kutatásban, és mire jutott velük. Ne felejtsük el, a küldetés, hogy víz nyomára bukkanjon. Van egy nagy panorámakamerája 1,5 méter magasan egy árbócon 2 szemmel, amivel teljes képet tud arról készíteni, hogy mi van körülötte, nem csak arról, ami előtte van. Legközelebb, ha fényképeztek, kérjétek meg a szüleiteket, hogy csináljatok egy panorámafotót ti is. Manapság már minden telefon tud olyat, és akkor láthatjátok, hogy miről is beszélek. Ezen kívül több más kamerával is fel van szerelve. A talaj és kőzetek vizsgálatára különböző geológiai eszközei vannak, úgynevezett spektrométerek, amik a beérkező fény tulajdonságait vizsgálják. Például van olyan, amivel infravörös fényben látja a tájat, vagy van olyan, amit ha sziklákhoz, kőzetekhez érint hozzá, jelez, ha vas van benne. Van eszköze, amivel meg tudja állapítani a kőzetek eredetét és korát. Lényegében Opi a kameráival feltérképezi a marsi terepet, a földi tudósokkal kommunikálva megbeszéli, hogy hol melyik kőzetet érdemes jobban megvizsgálni, odagurul, a robot karjával lekaparja a kőzet tetejét, majd elkezdi az alaposabb vizsgálatot. Ebben egy igen nagy felbontású mikroszkóp is segíti a munkáját. Mesélj a kerekemről is. Ó, igen, majdnem el is felejtettem. Opinek 6 kereke van, de nem csak gurulni tud velük, hanem gödröt is tud velük ásni, hogy megvizsgálja a talaj összetételét. Ez a Mars expedíció tele van különleges találmányokkal.
Sok szerencsét, kis Rover, most hagyunk dolgozni, majd visszajövünk, ha már befejezted a küldetést, és elmesélheted, hogy mit találtál. Rendben, addig is minden jött. A küldetés 90 napra szólt, így visszatérünk a Marsra. Opi hatalmas felfedezést tett, megállapította, hogy nagyon régen a vizsgált terület a Marson víz alatt volt sokáig. Így elképzelhető, hogy éltek ott vírusok vagy baktériumok. Lehet, hogy volt élet a Marson. Gratulálunk, Opi, ez fantasztikus! Akkor most már irány haza? Nem, még nem megyek haza. Megértem, én is maradnék. Akkor további jó munkát, Opi! Köszönünk mindent! Opportunity majdnem 15 évig dolgozott a Marson. Összesen több mint 214 000 képet készített a küldetése során. És ezekből nagyon sok selfie. 2018-ban végül egy nagy homokvihar után Opi már nem tudta feltölteni az akkumulátorait, de a küldetése hatalmas siker volt az emberiségnek. Ezzel az epizód végére értünk. Ha van bármilyen megjegyzésetek, kérdésetek, írjatok nekünk nyugodtan az acecombine.podcast@gmail.com címre. Hamarosan újra találkozunk, addig is minden jót!